A margarin egy emúzió. Az emúzió azt jelenti, hogy zsírok és víz keverékéből álló rendszer. A zsírok általában a margarinoknál növényi zsírok, de természetesen nem kizárólagosan növényi zsírokat használnak a margarin gyártáshoz. A ma közértekben, boltokban kapható margarinoknak a jelentős részében növényi zsíradékokat használunk, amelyek között az egyik legfontosabb a pálmazsír, illetve a pálmazsírnak a különböző frakciói. A pálma mellett kókuszzsíradékot használnak, illetve más természetes trópusi eredetű zsíradékokat. Egy jó minőségű margarinhoz többfajta, esetleg 3-4 fajta zsír is felhasználásra kerül. A legegyszerűbb receptúrában azonban legalább két fajta növényi zsíradékra van szükség, egy keményebbre és egy lágyabbra. Mindemellett növényi olajra is szükség van, hiszen a margarin elsődleges tulajdonságát, a kenhetőséget a növényi olaj fogja biztosítani. Miután a margarin zsíradék, anyagok és víz tiszta, egyszerű ivóvíznek a keverékéből állnak, ahhoz, hogy ez a rendszer össze tudjon állni, ez stabil maradjon, úgynevezett emulgáló anyagokra is szükség van. Az emulgáló anyagok között a legegyszerűbb és leginkább elterjedt a növényi lecitin, amely egy sűrű folyadék, legtöbbször szójából nyerik ki, de majdnem minden olajos növény tartalmaz ilyen anyagot, amelynek az a kedvező tulajdonsága, hogy a zsírok és a víz kapcsolódását segíteni tudja. A zsíradékok semleges íszhatásúak, és éppen ezért egyszerű asztali sót használnak a margarinhoz, legfeljebb 1%-ban, tehát viszonylag csekély mennyiségben. Ugyancsak az íszhatás kialakítása érdekében savanyúság szabályzó anyagokat használnak, ezek között lehet citromsav, aszkorbinsav, ezek a leginkább elterjedt savanyítás szabályzó anyagok. Ez a néhány anyag a minimális receptúrához tartozó összetevő, ezen túlmenően azonban természetesen az egyes gyártók ennél sokkal bonyolultabb összetételű receptúrákat is gyártanak, de lényegében ezekre van szükség, tehát legalább két különböző olvadáspontú zsírra, növényi olajra, vízre, természetes emulgáló anyagra, sóra és savanyúság szabályzó anyagra.